Fuszkó Gabriella vagyok, és gépészmérnökként végeztem már nagyon régen. Kiégtem, úgy döntöttem, hogy teljesen szakmát váltok, és most pedig online tartalomgyártóként dolgozom. A Corvin rajziskolába iratkoztam be, és szerintem ez egy nagyon jó választás volt, mert egy abszolút olyan képzést kaptam, amire tudok építeni. Nagyon jó volt a csapat, igazi ilyen kiscsoportos előadások voltak, ebből adódóan nagyon jó ismerettségek is alakultak, nagyon jó volt az oktatás is, ráadásul nagyon jó volt benne, hogy abszolút ilyen gyakorlatias volt, és eleve piaci partnerekkel dolgoztunk, valós helyzetekbe kerültünk. Amikor először elkezdtem dolgozni online tartalomgyártóként, akkor egy gyakornoki pozícióban kezdtem, ami nagyon jó volt, mert mindent, amit itt tanultam, azt ki tudtam próbálni a valóságban is. Utána lett egy-két ügyfelem, akivel a mai napig is együtt dolgozom, és ezzel már elérem azt az órabért, amit a mérnöki pozícióban is kerestem. Nagyon szeretek online tartalomgyártóként dolgozni, mert biztosít nekem egy szabadságot, hogy nem kell napi 8 órában az irodában ülnöm, hanem otthon tudok lenni, főleg akkor is, hogyha mondjuk beteg a gyerek. Ezen kívül új ügyfelek vannak, mindig van valami probléma, amit meg kell oldani, mindig zajlik az élet, mindig pörög, mindig van, ami történik, úgyhogy én számomra ez a tökéletes munka.